egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy gyönyörűséges leány, aki egy erdő közepén élt teljesen önmagában. Egyik nap, amikor éppen a szoknyáját varogatta, apró kopogás hallatszott az ablakán. Gyorsan oda sietett és kinyitotta. Egy gyönyörűséges madár érkezett, ő látogatta meg a leányt. És ahogy kinyitotta az ablakát, a madár dalra fakadt, elkezdett csiripelni és énekelni, az egész erdőt átszőtte a csiripelő dallama. Nagyon-nagyon örült a lány a madárnak a látogatásának. Öröm érkezett az arcára és a szívébe is a lánynak. És ahogy minden nap meglátogatta a lány, minden nap énekelt neki. És egy idő után már a lány is énekelt, és ahogy a lány elkezdett énekelni, kinyílt a házikójának az ablaka, az ajtaja, és egy idő után az erdőből az összes állat oda sereglett. Jött a róka, érkezett a medve, a szarvas, a nyuszi és a sül. Mind ott ücsörögtek és hallgatták a leány énekét. A mai napig